Sziasztok! Üdvözlök mindenkit itt a Klasszik Kaszni legújabb adásában. Én Bálint vagyok, és ez itt egy 62-es Octavia Super. Korábbi videóinkban egy 100-as Skodát mutattunk be nektek, ma viszont szeretnénk bővíteni a Boleszlávi autógyár kínálatáról készült videóinkat, ezért ezt a 62-es évjáratú FIVA minősített Octavia Supert mutatjuk be nektek. Az 59-es modellév sok változást hozott a Skoda életébe. Közéjük tartozik, hogy a laprugókat lengőkarokra cserélték, illetve hogy a 440-es családot átnevezték. A 440-esekből lettek az Octaviák, a 445-ösökből az Octavia Superek, és a 450-esekből pedig a Feliciák. Maga a típusjelölés az Octavia latinul 8. gyermeket jelent, ez valójában egy utalás is, a 30-as években gyártott 420 Populár alvázára épített 8. modell volt. Megjelenésük idején az Octaviák 40 lóerős erőforrást kaptak, ami 110 km/h-s csúcssebességet tett lehetővé. Az erőteljesebb, mint például ez is, Octavia Superek már 45 lóerősek voltak, ami 115 km/h-es csúcssebességet tett lehetővé. ...1960-ban mutatkozott be az Octavia Touring Sport, majd a következő évben a széria egy kisebb ráncfelvarráson esett át, ekkor jelent meg az Octavia 1200 Touring Sport, illetve a kombi változatok is ekkor kerültek a piacra. Ebben az évben egy kisebb ráncfelvarrás is történt, az autó uszonyokat kapott, illetve a hűtőrácsot is áttervezték. 63-ra ismét frissítették az autó megjelenését, új hűtőrácsot, műszerfalat kapott, illetve a korábbi első üléspadokat önálló ülésekre cserélték le. További érdekesség, hogy a Skoda Trekát, ami amúgy a gyártó első szabadidő autója volt, és kifejezetten az új-zélandi piacra szánták, az Octavia alvázára építették. Történet gyökereibe igazából 10 éves korom elején kezdődött, amikor szerelmes lettem a fecskeparkú autókba, és egy 59-es rózsaszín Cadillac modell adta az igazi szerelmet ez az egész sztorihoz. És 10 évesen, mikor elkezdtem őket nézni, természetesen frissen az iskolában nem volt pénzem egy amerikai autóra, de mindenképp szerettem volna vásárolni egy gépkocsit. Még a többiek mondjuk egy Golf 3-ast vettek, vagy egy 307-es Peugeot. Én elkezdtem kutakodni, hogy itthon milyen járművek futhattak abba az időszakba. 2007-ben az Express.hu-n találtam meg ezt a Skodát. Igazából én nem is tudtam, hogy létezett ilyen. A pupos Warburg nagyon tetszett, de ugye nem volt szárnya. Elmentünk megnézni, nem volt meg rá az összes pénzem, de ahogy megláttam a kis garázsba bent letakarva, mondom, kell a kocsi. Szerelem első látásra. Elkezdtem dolgozni, összegyűjtöttem rá nagyjából a vételárat, és hát elmentünk érte 2007 nyarán. Az autó nem volt egyébként rossz állapotban. A korszínvonalnak megfelelően volt javítgatva, tehát egy git volt az oldala, és mikor 50 éves lett, akkor megfogadtam, hogy ahogy megtehetem, fel fogom újítani. Sőt, ahogy megtehetem, restaurálni fogom. Tényleg az utolsó csavarjáig. Ez az idő 2,5 évvel ezelőtt jött el, 18-ban. Szét lett szedve tényleg az utolsó alátétig, és újra kezdtük az autó felújítását. Elkezdtük az autó restaurálását. Karosszériák meg nem nagyon vannak már a típushoz. Ez például egy egyedi gyártott sárvédő, az autó gyakorlatilag itt az ablak alatt le lett vágva, a hátfala egyedi gyártás, a köténylemeze egyedi gyártás,
Igazából a teteje, a motorház teteje az, ami megmaradt, az ajtajait le kellett cserélni. Annyira rossz állapotban voltak, hogy nem volt értelme javítani. Nem elrohadva volt, mert ugye sokan azt hiszik, hogy valami rossz állapotban el van rohadva. Nem, a Balatonnál is hullámosabb volt. Tényleg minden porcikája, a sárvédőkről úgy kellett leverni a gittet. Tehát igen. Miután ki lett lakatolva, teljesen fémtiszt állapotra lett hozva az autó, meg lett fürdetve, és utána épült fel a rétegre az epoxi, 2K-s fényezés. Tehát tényleg én azt gondolom, hogy amit lehet, mi kihoztunk belőle. Sok problémánk volt az utángyártott alkatrészekkel, mert egyszerűen vagy rossz a minősége, vagy nem passzol az autóhoz. Motorját azt külön megemlíteném, mert hajtókat, csapágyakat lehet hozzá kapni, viszont nyugvó csapágyakat nem. És sajnos már kihaltak azok a szakemberek, akik csapágyat öntenek. Az Alföldön találtam egy ilyen műhelyt, akiket mikor felhívtam, hogy mi a problémám, nem értették, hogy én miért vagyok ezen kiakadva, hogy csapágyat akarok öntetni. És tényleg patika lett a motorja. Sokan ugye azt hiszik, hogy nincsen semmilyen minősítése az autónak, mivel egy mezei 3 betű, 3 számos hagyományos rendszám van rajta. Jelenleg az Autóklub nem hajlandó honosítani a FIVA vizsgát. Ez egy pár évvel ezelőtt kezdődött. Sajnos a Mavams tehetetlen az ügyben. Hiába van meg a minősítése a kocsinak, nekem ezt most el kéne vinni egy magyar veterán minősítésre is, és akkor kaphatnék rá OT rendszámot. De jelenlegi formájában visszadobja az Autóklub, és nem hajlandó aláírni ezt a 4-es számú mellékletet, ami szükséges a rendszám kiváltásához. Hogy én 2008-ban megtaláltam azt az urat, aki olyan 71-73 környékén birtokolta ezt az autót, jó 20 évig. Találkoztam is vele, és mikor elkezdtük a restaurálást, én felhívtam, hogy ennek neki fogunk állni. Azt mondta Laci bácsi, hogy ha megéri, mindenképp mutassam meg neki. Most idén nyáron vittem el Paksra, Laci bácsi már 80 fölött van, és hát azért a sírással küzdött, mikor meglátta az autót. Kaptam a régi fekete-fehér képeket, és elmondta most is, akkor is kiemelt, hogy ez a jármű soha nem hagyta az útszélén. Akármilyen baja volt, mindig hazavitte. Egyébként mióta velem van, ugyanezt produkálja. Tényleg mindig hazavisz. És mikor először találkoztunk, akkor jött és mondta, hogy azt nem érti, hogy én miért ülök neki ennek az autónak. Szóval képzeljem el, mikor a 70-es évek végén, 80-as évek elején, mikor már 100-asok futottak, ez egy régi szar volt. Ő rosszul érezte magát ebbe a kocsiba, amikor a Balatonparton megálltak, mert ugye akkor sokkal modernebb autók vették körül. De azt mondta, hogy már a németek abban az időben is nézegették, hogy de szép, de jó formája van. Tehát ugye ez az autó is megérte azt a korszakot, amikor tényleg át kellett lökni műszakén, és csak A-ból B-be vigyen el. Nagyon szerettem volna felkutatni a legelső tulajdonosát, de sajnos már elhunyt, viszont a rendszámát azt megtudtam, Cecil Ferenc 3973 volt, esetleg a ti segítségetekkel lehet megtaláljuk valamelyik családtagot, és ráismer az autóra. A restaurálás az abszolút ugye érzelmi okokból fakad, mert nagyon szeretem, de ez akkor se fog sose annyit érni, mint amennyibe belekerül, meg amennyi energia ebbe benne van, meg ahányán dolgoztak rajta. Én úgy tervezem, hogy ameddig én tudom vezetni fogom, majd utána majd a gyerekeké lesz. Jó, sajnos van egy szomorú árnyalata is ennek az autónak. Az én édesanyám 2008-ban elhunyt, viszont vittem ezzel az autóval. Tehát már csak ezért is fontos nekem, mert az emlékek azért fűznek hozzá. Köszönjük, hogy ma is velünk tartottatok, ha tetszett a videó, iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le legújabb klasszikusainkról sem. Sziasztok!